És szerintem ebben az egész tudásmenedzsmentben ez az izgalmas, hogy először van valami ötlet, akkor az megfertőz két-három embert, ezek ugye összeállnak, elkezdenek dolgozni, már levezetik a feles indulataikat, energiáikat és új ötleteket generálnak, és utána pedig akár most csak a slusszpoint mondom, lehet belőle egy department, egy osztály, lehet belőle egy olyan közösség, ami rendszeresen segít például a döntéshozókat. Van is egy ilyen tudásmenedzsment, most indult előadássorozatunk, az a neve, hogy spanyol viasz, hogy mindig újra feltaláljuk a spanyol viaszt. Tehát mikor már valamit megcsinálunk itt a televízióban, összejön egy team, és mondjuk egy gyerekcsatornát összehozunk, de utána az a koncepció, vagy esetleg azok az emberek mennek, akkor utána újra föltaláljuk, és megint csinálunk egy gyerekcsatornát, és aztán megint. Tehát, hogy miért nem lehet az elért sikerekből, vagy a károkból tanulni, és akkor viszont nagyon sok időt tud megspórolni. A közösségnek ugye több része van itt a magyar tévében, az egyik, ami leginkább vérre megy, az maga a VJ, vagy Video Journalist, vagy egyszemélyes újságírás, ahogy a nevében is benne van, egy személy csinálja három embernek a munkáját, tehát nem kell ugye operatőr, vágó és riporter külön-külön, hanem ő egyedül megy. Lényegesen olcsóbb a történet, egy repülőjegy mindig van, sokszor ugye én a saját eszközön vágom meg, tehát mérhetetlen spórolás a televíziónak. Hát a VJ-nél, tehát a videóújságíróknál általában felére, de inkább harmadára csökken a költség, mert hiszen a vágást is ő végzi el. Tehát én most csinálok egy dokumentumfilmet, ahol általában legrosszabb esetben 2x8 óra montér kapacitás kell egy 28 perces anyag, egy 25 perces anyaghoz, bár már SS stimmel, mert percenként 1 óra a hivatalos, de most ez megcsinálhatatlan lenne, ezért általában 2-3-szor 8 órát adnak. Na most nekem elég 4 óra, mert én mindent megcsinálok ugye otthon, és legfeljebb egy profihoz oda megyek, hogy feliratozzunk, és a főcímet rárakjuk, és kiírjuk egy beta kazettára. Tehát erre kell mondjuk egy 4 óra, tehát ez lényeges spórolás. Általában mini-stábok mennek külföldre, tehát az azt jelenti, hogy mindent duplán kell. Tehát, hogy nyilván ugyanannyit eszik egy operatőr, meg nagyjából ugyanott akar lakni, mint a riporter, ezért mindenből kettő, tehát hogyha mondjuk nem tudom én 2-3 ezer dolláros egy projekt, akkor abból most hirtelen lesz 10 000 dollár, ami azért egyáltalán nem mindegy. Abból a szempontból, szóval, hogy mondjam, lényegesen jobb képet csinál egy operatőr, és meg lehet osztani a figyelmet, amíg az operatőr vágóképezik, addig a riporter el van foglalva mással, tehát rendkívül sok előnye van, viszont vannak helyzetek, ahol egyszerűen nincs ennyi pénz, másrészt pedig lényegesen intimebb, amikor én egyedül megyek és 2-3 napot együtt tudok tölteni az alanyjal, és nem egy nagy stáb beállít. Tehát olyan mondatokat mond el a riportalany, hogy biztos, hogy 2-3 ember előtt 1 óra alatt, mert gyerekek szaladjunk, siessünk, ebédszünetet ki kell adni, nem fog elmondani.